Jó, akkor egy kicsit beszélünk az univerzális időről, ami egy kicsit későbbi téma, de egy picit előre meg bejött a képbe. Egy kérdés folytán, hogy az anyagi világ, most ezt kellett volna elemezni, akkor mi az anyagi világ. De mindegy. Tehát a lényeg az, hogy az anyagi világon belül az univerzumok folyamatosan teremtődnek és pusztulnak el. Ugye, ahogy így a tudósok így nézegetik, ők mondják azt, hogy hát az univerzum tágul, meg megy össze, meg lehet, hogy meg is semmisül valamikor. Ez egy valós gondolat. De ez a Védában már rég le volt írva, szóval semmit nem találtak ki. Ugye ez az anyagi világ ez úgy áramlik ki Mahavishnunak a testéből, a bőrkódusain keresztül, és millió univerzum, mint a kis mustármagok áradnak ki. És minden univerzum, ahogy ő veszi a levegőt, vagy ahogy fújja ki a levegőt, úgy áramlanak ki a bőrkódusain az univerzumok, és ahogy veszi a levegőt, akkor úgy áramlanak vissza. Szóval ez Mahavishnunak az egyetlen lélegzete. Az idő az azért nagyon fontos tényező, hogy megértsük, hogy az univerzális idő hogyan működik ebben a világon, mert ugye az idő az elpusztít minden, szóval így látjuk azt, hogy így telik az idő, és kultúrák jönnek, mennek, de hogy ez honnan van, és hol kezdődik, meg mi ez az egész, akkor ezt meg kell érteni. Szóval a védikus szentírások nyilvánvalóan leírják ezt a fajta dolgot, hogy mi az univerzumnak a léte és az időtartama. Szóval Mahavishnu lélegzetéből áramnak ki az univerzumok és áramnak vissza. Ez azt jelenti, hogy egy univerzumnak az élettartalma az Mahavishnunak csak egy légzés. Na most az univerzumon belül beszéltük, hogy van Úr Brahma. Ő az első élőlény. És akkor ugye az ő az élettartamáig él egy univerzum. Ő él 100 évig. Brahma, ő él 100 évig. Ami ugye Mahavishnunak egyetlen lélegzetet. De most elindulunk alulról, most átmegyünk alulról számolunk. Most élünk egy korban, ugye szóba kerül, egyre több ilyen degradált embert látsz az utcán, meg minden, igen, ez annak a szimptomája, hogy azt mondják a védikus írások, főleg a Brigu Samhita az, ami az emberiség törvénykönyve, az univerzum törvénykönyve. Ír arra, hogy most élünk egy Kali Yuga nevezetű korban. Kali az azt jelenti, hogy vas. Kali Yuga az azt jelenti, hogy vaskorszak. És azt mondják a védikus szentírások, hogy 432 000 évig tart. És most mondjuk csak az első 5000 évben. Ez a degradálódásnak a kora. Amikor az élőlények nagyon materialisták lesznek, nagyon énközpontúak, önzőek, démonikusak, és nagyon mindenféle rossz tulajdonság lesz, és a világ az egyre jobban fogja elveszíteni a szép oldalát. Felboruló természet, próbálnak mindent gépiesíteni, próbálnak, és tönkreteszik a természetet. Kali Yuga végére vannak a jóslat, Kali Yuga végére nem lesznek már nagyon színek, nem lesznek illatok, nem lesznek ízek, ilyen kis undorító gnóm szörnyecskék lesznek, mondjuk úgy, hogy azok lesznek az emberek. Ha nem lesznek gabonák, semmilyen fajta dolog, húst fognak enni, az emberek egymást fogják megenni. Ez a jóslat a védikus szentírásoknak. Hát ahhoz képest az első 5000 évben vagyunk, már eléggé kezdünk közeledni ehhez az állapothoz, hogy a Föld tönkre megy, és stb. És ugye 5000 évvel ezelőtt kezdődött, az azt jelenti, hogy előtte meg volt valami. És azt mondják a védikus írások, hogy az előző korokban volt ugye a Dvápara Yuga, vagy volt a Tréta Yuga, Dvápara Yuga és a Szatya Yuga, ami azt jelenti, hogy bronzkor, ezüstkor és aranykor. És mindegyik egy picivel hosszabb, mint az előző. És egy ilyen 4-es korszakot hívnak Csatur Yugának. Csatur az 4-et jelent. Egy 4-es korszak, ami arany, ugye ezüst, bronz és vaskorból áll, és ez 4.320.000 év. És ezek a korszakok, ezek úgy váltakoznak, mint a tavasz, nyár, ősz, tél, tavasz, nyár, ősz, tél, tavasz, nyár. És ugyanígy megy, mint ahogy ezek a dolgok váltakoznak az éveken belül, ezek a jugák is folyamatosan váltakoznak.
És a Kali Yuga végén majd lesz egy ilyen részleges pusztulás, és akkor újra elkezdődik a Szatya Yuga. És egy ilyen Csatur Yuga, egy ilyen milleniumból, ilyen Csatur Yugából van 1000 darab az egy kalpa. Egy kalp. És azt mondják, hogy egy kalp a Brahmának 12 órája. Egy másik kalpa, másik 2000 Csatur Yuga, az meg az éjszakája. És Brahmának ez csak egyetlen napja. Brahmának van 365 napja, és ő él 100 évig. És az van leírva, hogy most az úgynevezett Brahmának az 50. évében vagyunk. Ez egy speciális időpont egyébként most, amiben élünk. De ebben a Kali Yugában 5000 évvel a Kali Yuga kezdete után vagyunk. Képzeljétek el, hogy mekkora a Mahavishnu, amikor Brahmának az élete, ez csak az ő egyetlen légzése. Istennek csak az egyetlen légzése az, ameddig Brahmá él. És a Brahmának az élete hány billió, trilliónyi év a mi időszámításunk szerint. Nagyon parányiak vagyunk. Ugyanígy, mint ahogy vannak ilyen pici élőlények, ami megint pár órát él és eltűnik. A mi életünk a törvényhez képest, az nagyon nagy. Nekünk ugyanúgy Brahmá élete is. De az örökké valósághoz viszonyítva viszont ez mindennyi idő. Szóval mi örökké valóak vagyunk, igazából amit itt töltünk az anyagi világban időt, az sem olyan nagyon sok, lehet, hogy pár millió születés. De innestől kezdve az idő az nagyon-nagyon relatív. És ugye amit tapasztalsz, az, hogy itt belejöttünk a Kali Yugába 5000 évvel ezelőtt. És akkor ugye az emberek elkezdtek egyre vallástalanabbak lenni, egyre elindulni a materializmus irányába, ami meg automatikusan kifejleszti a démonikus tulajdonságokat. És mivel az élőlények egyre jobban elkezdenek így cselekedni, ugye akkor jön a visszahatás. Ugye a rossz cselekedetnek ebben a világban van rossz visszahatás. Szóval öljük az állatokat, elkezdjük gyilkolni az állatokat, akkor annak az lesz a visszahatás, hogy mi is le leszünk gyilkolva. Tehát akkor egyre több lesz a háború, az erőszak. Nem tudom, miért várják emberek azt, hogy nem erőszakmentesen, hogyha nem élnek erőszakmentesen, akkor hogy erőszakmentes világban lesznek. Szóval ugyanúgy az táplálkozásra is igaz, hogy amikor védikusan azt mondják, hogy oké, te úgy tartod fenn az életedet, hogy elveszed mások életét, akkor miért vállalod az, hogy te bármikor békében fogsz élni, és ez rád nem fog visszajutni. Hogy lesznek háborúk, és ameddig vágóhidakat tartanak fönn, meg ilyen dolgok, egy nagy iparban mészárolják az élőlényeket, akkor ugyanis nekünk az anyagi természet vissza fog ütni, és akkor lesznek nagy háborúk, nagy természeti katasztrófák, minden, mert ugyanúgy kell legyünk lemészárolva, mint ahogy mi lemészároltuk azokat az élőlényeket. Ez is egy ilyen karmikus dolog. És ahogy egyre jobban elindulnak, ugye degradálódik az emberi civilizáció, akkor látod ennek a nyomait, hogy itt vagyunk, és ha csak az elmúlt 50-100 évet megnézzük, ilyen iskolai felmérésekben, hogy a gyerekek mi volt a legnagyobb rossz cselekedet mondjuk 60-70 évvel ezelőtt, amikor valaki egy ilyet csinált a tanára, és azt észrevették, és akkor volt a körmös meg a őrült nagy fegyelmezés. Valaki megvonta a vállát, és utána meg egy stukkerre széthívjuk a tanár fejét a WC-be. Meg megverik, meg minden. És akkor még csak nem is mondom, de olyan törvényeket hoznak rá erre, hogy te nem érhetsz hozzá a gyerekhez. A bátyám tanár azért tudom, hogy mondja, hogy mennyi őrült van az iskolákban, hogy már csak ő majdnem 20 éve tanít már, vagy 15 éve, hogy már csak a 15 év alatt mind degradálódott a gyerekek, ez az egész rendszer, mondta, hogy őrült gyerekek, őrült, és eljön az iskolába, és megnézed a szüleit, és akkor értesz mindent. Hogy miért van az, hogy őrültek a gyerekek. Szóval, hogy amikor az élőlényekben nincsen az a standard, hogy egy normális, nézd meg, ilyen játékokkal játszanak, és úgy csodálkozol, hogy nem számít nekik az élet. Ez egy jó poén egy ilyen számítógépes játékkal gyilkolni. De amikor ő ezt átviszi az életbe, és akkor bemegy az iskolájába, és ő úgy gondolja, hogy akkor ő most ott fogja, elővesz a stukkert, és lelő
15 diákot, meg 3 tanárt. Mert hát ugye ott a játékban is ez volt, hogy nincs értéke az életnek, és akkor csak lövöldözhetsz minden izé nélkül. Szóval degradálódnak az emberek, és akkor ugye elkezd elindulni ez a Kali-juga. Akkor megy lefele, és akkor amikor ennek vége van, akkor újra kezdődik valami. Az ember megy most a megsemmisítése felé mindig. Szóval az az igazság, hogy most lesz egy különleges kor, egy 10 000 éves ilyen Szatya-juga betét ebben a Kali-jugán belül, ami állítólag 500 évvel ezelőtt kezdődött el, és ez egy ilyen nagy spirituális forradalom lesz, ami már úgy most kezdődik, már elkezd kibontakozni, és akkor valami lesz, de utána biztos, hogy megint elkezd majd lefelé menni. De hát ez egy természetes következménye, ugye az, amikor jön a tél, jön az ősz, és akkor elszáradnak vagy leesnek a levelek, és akkor minden jön a hideg, jön a lemondás, és akkor utána egy idő után újra jön a tavasz majd. Ez természetes állapot az anyagi világban. Ez mindig azokat a dolgoknak a következményei, hogy az élőlények nem szépen élnek, vagy nem úgy élnek egy harmóniában Istennel, harmóniában a természettel, és akkor az a visszaadás. Nem van, hát pont azért kell kihasználni azt a fajta lehetőséget, hogy ami van, mindig körbe kell nézni, hogy akkor mi a megvalósítási folyamat, mert közben meg minden korban van más spirituális út. És mondja Krishna Bhagavad Gita-ban, hogy Paritránája Szádunám, Vinásája Csaduskritam, Dharma Samsztárpanatája Szambhavámi Yugi. Ez azt jelenti, hogy én 3 okból eljövök ebbe az anyagi világba, korszakról korszakra. Az egyik az, hogy megvédjem a spiritualitás útján járó jámbor élőlényeket, elpusztítsam a démonokat vagy a démonikus mentalitást, és megalapozzam a vallás a dharma elveit. És ezért korszakról korszakra különböző inkarnációkban megjelenek. Például a Bhagavad Puránában van a Dasa Avatár, a 10 inkarnációban, és a különböző korokban milyen inkarnációban jön, például a Buddha is a Dasa Avatárok között az egyik. És itt a Kali-jugában ugye jelent meg, ami érdekes, mert ugye a Bhagavad Purán az le volt írva 5000 évvel ezelőtt, le volt jegyezve Vyasadeva által, de a Buddha csak 2600 éve jelent meg. Szóval a Bhagavad Purán, amikor le lett írva, akkor ő már a jövőből volt szó, hogy a jövőben meg fog jelenni Buddha, ez és ennek így fogják hívni, ennek és ennek a fiaként jelenik meg erős ebben a tartományban, és ezt fogja tanítani. Szóval Buddháról volt szó a Bhagavad Puránál. És ugyanúgy van szó egy másik inkarnációra, aki majd Kalki lesz, a korszak végén, aki majd jön, és lesz abból mindenkit, és újra kezdi a Szatya-jugát, elpusztít minden démont. Igen, ő már egy más módszerrel jön majd, ő nem a szavak embere lesz, hanem karmikus tisztulás lesz. És akkor utána ugye az van, hogy a különböző inkarnációban ő mindig jön, és akkor mindig minden korban megalapozza, hogy oké, akkor ebben a korszakban mi legyen az a folyamat, ami által el lehet érni a tökéletességet. Ugye a Szatya-jugának volt a folyamata a meditációs jóga, a misztikus jóga. Igazából a hatha jóga, meg az astanga jóga rendszer, az nem is ebben a korban volt hatásos. Ezt majd későbbiekben ki fogom fejteni, hogy miért nem működik igazából az astanga, meg a hatha jóga ebben a korban, mint önmegvalósítási folyamat. Úgy, mint egészség, regeneráció, meg ilyenek, az arra jó, de jelentősebb önmegvalósítási eredménnyel nem fog járni a gyakorlás, mert ez egy hosszantartó élet, és rengeteg jó képességnek a birtokában lehet ezeket a dolgokat tökéletességre vinni. És voltak más-más folyamatok, ugye volt a meditációs joga, aztán a bronzkorban voltak az ilyen nagy tűzáldozatokat csináltak, amikor ilyen mantrákat énekeltek, és ilyen tűz, ilyen jagjákban, mantrákkal, különböző felajánlásokat csináltak. Aztán volt az, amikor
előző korban volt nagy templomi imádat, a murtikat, templomi ceremóniák voltak, ami volt az önmegvalósítási folyamat, de ebben a korszakban annyira degradáltak vagyunk, annyira lecsökkent az élettartalom, lecsökkentek az emberi jó tulajdonságok, ezért kellett a védákat leírni a Kali Yuga elején. Le kellett írni papírra, mert nem volt az, hogy tehát megjegyezte valaki álmodni, és megjegyezte. De régen előző korokban ez ilyen volt. Most már ez egy misztikus képességnek számít, hogy valakinek elmondasz valamit, és megjegyzi anélkül, hogy leírná. Fotografikus memória. Ez egy jogikus tulajdonság. Van egy nagyon érdekes kis ilyen Kalusnyik testvérek voltak. Orosz és iker testvérpár. Nem ikrek voltak, hanem az egy-két év volt közöttük. Ők világhírűek lettek azzal, most már szerintem olyan 30-35 év közöttiekben. Én láttam azt a felvételt, amikor ők felfedezték őket egy ilyen orosz kimitudon. És akkor ők jogáztak gyerekkor, jogás családba születtek, és már ők gyerekkorukban jogáztak. Hát előző életükben valami durván jogik voltak, mert olyan képességekkel jöttek, ami ugye a védikus szentírásokban le van írva, hogy ez a fotografikus memória, ez egy jogikus képesség, ez egy jogikus szívi, ez egy misztikus képesség, az, hogy bármit elolvasol, azonnal megjegyzel. Tehát nagy jogik, akik cölibátusban élnek, lemondásokat végeznek, azoknak van ilyen képesség. És az gyerekek van, hogy előző életben csináltak valamilyet. Az a lényeg az, hogy ők már gyerekkorukban ugye astanga jogáztak, meg olyan bemutatót csináltak, ilyen kimitudós dolog volt, olyan bemutatót csináltak, hogy így néztünk, és akkor a végén az egész gyakorlatnak az volt a lényeg, vagy az egész bemutatónak, hogy csináltak ilyen olvasási gyakorlatot is. És akkor az volt, hogy egy nagy könyvet, amit azt mondták, elolvasták a gyerekek azt a nagy könyvet. Odaadták a zsűrinek, és akkor a bárból felütötte, elkezdte olvasni, és akkor a gyereknek kellett folytatni. Beleolvasta, és a gyerek azonnal folytatta. Mindenki felütötte másik helyen. Ez a gyerek folytatta. És mind a kettő, így felváltva, mind a kettőnek meg kell csinálni ezt a gyakorlatot. Tehát akkor jó, oké. De most mi készültünk mással. És elővettek egy papírt, ami meg egy egyoldalnyi szöveg volt, amit a gyerekek sosem láttak. Egy hosszú, egész, majd 2 percig olvasták a gyerekek, mert végig olvasták. Odaadták, hogy olvassák el, visszaadták a zsűrinek, felénél az oldalnak elkezdtek, és a gyerek így folytatta. És aztán hogy ilyen világhírűek lettek. Na hát most ez az, amikor egy jogi elbukik, és ezeket a képességeket arra használja, hogy gazdag legyen, meg híres, meg tudom, hogy ez már a bukott joginak a tipikus példája. De a lényeg az, hogy van ilyen. És ugye, hogy az ilyen képességek azok régen voltak. Ma meg már semmit arra nem emlékszem, amit 20-szor memorizáltam, meg a listával járok boltban, ilyen dolgokért. És akkor, hogy ebben a Kali Yugában mit akarunk meditálni? Tehát, hogy ezek olyan képességek voltak, ami nem. És akkor van más meditáció, erre a korszakra meg a mantra éneklés van az, hogy kirtan yoga, ugye sok mantrákat zenélni, ugye más szentírásokban is van írva, hogy dicsőítsd az Úr nevét, hogy mindenki, azokat a mantrák, ugye azok olyan, fogunk később a bhakti yoga kapcsán beszélni majd erről, kielemezzük, hogy mik a mantrák, a mantra éneklés, milyen mantra yoga. Amikor énekeljük ezeket Istennek a nevét, ugye az nem különbözik őtőle, és ugye ez, ha mi énekeljük a neveket, akkor az elménk, vagy akkor társulunk személyesen Istennek az energiáival, a hangvibráción keresztül, és akkor ez fölemeli és megtisztítja a tudatunkat. Szóval a mantra yoga az, ami erre a korra a legpotenciálisabban működő folyamat. Szóval ezért nem működnek az ilyen sok ezer évig tartó meditációk, minden, mint ami alapvetően az astanga jogában van lefektetve. És akkor ugye ezzel a különböző korokban akkor különböző megvalósítási folyamatok vannak. És akkor mindig gondoskodva van itt az anyagi világban élő élőlényekről, hogy hogyan tudnak visszajutni a lelki világban. Tehát az, hogy mindig kapunk valami folyamatot, mindig jön valaki, aki tanít bennünket, most ez bizonyos körülmények, akkor Jézus, akkor Mohamed, akkor ez a világ más részein, különböző inkarnációkban Isten maga jön, és akkor az élőlények valahogy egy kicsit így mindig noszogatva vannak, hogy nem tudjátok még ezt az anyagi világban, ez a folyamatos születés, halál, öregség, betegség.
És akkor meg mi meg nagyon jól el vagyunk, illetve hát nem vagyunk el, de hogy úgy el vagyunk. El van merülve mindenki saját életében, mindenki azt mondja, hogy ez milyen fontos. Mindenki más számára nem fontos az életed. Azt gondolom, hogy mindenki tapasztalta, hogy senki számára nem fontos az életed. De mi magunkra azt gondoljuk, hogy ez egy nagyon nagy jelentőségteljes dolog. Míg az élőlény benne van egy színdarabban, és a színész túlságosan azonosul a szereppel. Ugye ezt játszunk. Életről életre belekerülsz mindig egy színdarabba, és akkor azon annyira azonosulsz, hogy teljesen nem is felejted, hogy ki vagy. Az igazi jó színész az úgy tud benne lenni egy színdarabban, hogy ő közben tudatos arról, hogy igazából csak egy színdarab, szóval most a darabban én elveszítek mindent, ledől a házam, háborúban minden, elveszítem a gyerekem, családom, mert tudod, hogy nem, mert az eredetileg lemész a színpadról, szóval nem halsz bele abba. De azért feltételekhez kötött élőlény minden ilyen színdarabba belehal. Csak a világban nem kell komolyan menni semmit, mert már minden idénylenek, szóval. Létezik ez a dolog, szóval mondják, hogy bizonyos filozófiai források mondják azt, hogy ez a dolog, ez az illúziós világ, ez amúgy nem is létezik. Létezik, mert itt van. Csak azért nem létezik, mert hogy mivel mindig változik, hogyan tudsz mondani valamire bármit az, hogy ez az, amikor már következő pillanatban megváltozik. Szóval létezik, de mégsem. Ez az anyagi világ, és amikor egy nem létező dologhoz kezdesz el ragaszkodni, akkor csak azt hiszed észre, hogy folyamatosan kicsúszik a kezedből, és ez az anyagi világ természete, és azért az állandó élőlény, az meg szenved emiatt. Minden, szóval ez az univerzális idő, így váltakoznak a korszakok, és akkor korszakra változnak az idők, pusztulnak el univerzumok, jönnek újra létre, és akkor az élőlény meg itt van az egész anyagi világban, ameddig magához nem tér, és akkor meg nem javul úgymond, és akkor utána van keresztül visszaállít a világ.